négyen kegyelmet kaptak. A kegyelemről a Biblia sokféleképpen tanúsít, sokféleképpen magyaráz nekünk, hogy próbáljuk talán valahogy megérteni. Van olyan kép még az Ószövetségben, hogy halott csontok, élettelen csontok egyszerre csak Isten lelkének a megújító erejéből hússal, bőrrel lesznek befedve és életre kelnek. Ez kegyelem. Van egy másik kép, amikor egy elveszett, drága kincs megtaláltatik. Ez kegyelem. A szó szerintibb értelmezése talán az, amikor egy halálos ítélet végrehajtására váró rab egyszer csak értesül róla, hogy nem kell meghalnod. Kegyelmet kaptál. A kegyelem olyan dolog, amit sokszor nem értünk. Talán manapság leginkább azt a példát értjük a Bibliából, amikor valakinek kifizethetetlen adóssága van. Egy olyan mértékű adóssága, amire esélye sincs, hogy kifizessen, mert a svájci frank árfolyama éppen fölfele mászik, és nemhogy csökkenne a fizetéseivel az adósság, hanem egyre inkább növekszik. És a Biblia ezt a képet is használja, hogy Isten Jézus Krisztusban kifizette a mi adósságunkat. Az adós levelet a keresztfára szegezte. Érthetetlen kegyelem. És találkoztam sokakkal, akiket azt tartott távol az Istentől, hogy egyszerűen nem tudta elképzelni, hogy ingyen lehet kapni egy ekkora értéket. Valahogy megpróbálunk emberi erőfeszítéssel közelebb kerülni az Istenhez, miközben ő azt mondja, hogy én jövök hozzá. És nem csak nekünk, 20.-21. századi embereknek nehéz ezt érteni és elfogadni, hanem még azoknak is nehéz volt, akik annak idején a Földön élő, testben itt lévő Jézus Krisztussal együtt éltek 3 évig, és naponta kellett, hogy szembesüljenek a megtestesült kegyelemmel. Erről fogunk most látni egy rövid jelenetet a fiatalok előadásában, és utána egy közös énekkel folytatjuk Isten tiszteletet. Hát élsz! Hát élsz! Jézus! Hát itt vagy és élsz! Hát ez hihetetlen! Az egyik pillanatban itt, a másik pillanatban a hajóban, és ott voltunk és halásztunk, és nem fogtunk semmit, és mondta valaki hátulról, hogy vesd át a hálódon a hajó másik oldalára, mondom, csak nem hallgatok már, hát én vagyok a halál, onnan tudnám, és átvetettük a hálót, és bementük és kimentük, és ott pattogtak benne a halak, és tele volt az egész, mondom, ez totál csodálát, ez ki lehet ilyet, és akkor egyszer csak egy pillanatban így felnéztem, ott álltál kint a parton, és hitegettél nekem, és érsz Jézus, ez fantasztikus, András, gyere! Gyere, ül az Jézus! Igen. Szeretsz engem? Igen, szeretek téged, Jézus, hogy ne szeretnélek téged? András, Engedesz az egy bárányékban. gyere, ül az, mondom, hogy ül az, itt van Jézus az! Péter, Igen. szeretsz engem? Igen, Jézus, szeretlek téged. Igen, a kakaskukorékolós dolog. Akkor még nem értettem, de most már értem. Igen, most már tudom, hogy miről volt szó. Tényleg, komolyan. András! Az évaimon. Gyere már! Ő az! Lehet, hogy mosolygok, de komolyan beszélek, gyere! Péter, Igen? szeretsz engem? Jézus, szavak nem tudják leírni, hogy mit érzek irántak. Én szeretlek téged. De mindent tudsz. Neked tudnod kell. Te tudod, hogy szeretlek téged. Jó. Jó. Megegyez az évaimon. Nem is tudtam, hogy gazdálkodsz. Azért ez nagyon jó. Ezt szeretem benne, hogy mindig meglepetéseket tudsz okozni. Péter, emlékszel arra a reggelre, amikor az asszonyok kimentek a sírhoz? Igen, persze, ott ültünk mindjárt föl együtt, és arról tanakodtunk, és hát beszélgettünk, hogy mi történhetett, mert hát ugye te halott voltál, vagy halott, te valahogy tényleg meghaltál, és akkor nem értettük ezt a dolgot, aztán az egyik pillanatban rohan be Mária, és azt üvöltözni, hogy elszárad, mondom, mi száradtál
tettünk mellé egy virágot, nem értettem ezt az egész dolgot, aztán a következő pillanatban, hogy közelebb ért, akkor hallottam, hogy azt mondja, hogy feltámad, feltámad, feltámad. Ez fantasztikus és hihetetlen, na nekünk se kellett több Jánosra, abban a pillanatban elindultunk a sírhoz. Ja, a János azt mondja, hogy ő ért oda előtt, kamuzik. Mindig kamuzik. Mindig én érek oda előtt, sokkal előtt. És akkor odaértünk a sírhoz és bementünk, és tényleg ott volt, és az volt, amit Mária mondott, üres volt a sír, semmi. És akkor kérdeztem, hogy ez miért, mi történt, vagy mit jelentett, és János azt mondta, hogy János egyébként nagyon jó a szavakban, lehet, hogy írnia kéne egy könyvet. És a következő pillanatban János mondja nekem, hogy hát nem érted, ez az, amit előre megmondott Jézus, hogy meg fog történni és be fog következni, és Mária közben meg ott még azt is mondta, hogy volt egy angyal, és azt mondta az angyal neki, hogy menj és mondd el a tanítványoknak és Péternek, hogy ő feltámad, az, hogy te élsz és bekövetkezett, gyere, menjünk már! Várj! Mit mondott az angyal? Azt mondta, hogy menj el és mondd el a tanítványoknak, hogy, és Péternek, hogy feltámad, vagy hogy te feltámadtál, és te élsz, gyere már, nagyon várnak a többiek! Mit mondott az angyal? Azt mondta, hogy menj el és mondd el a tanítványoknak és Péter. Menj el, mondd el a tanítványoknak és Péternek. Mondtad a nevet. Ez a kegyelem. Nem. Azon az estén többen jöttek oda hozzám és kérdezték azt meg, hogy ismerlek-e téged, hogy valóban közüled való vagyok-e. És egyszer sem tudtam azt mondani, hogy ismerlek, egyszer sem tudtam azt mondani, hogy nem. Amit ott tettem, az a dolog egy életkérdés lesz ahhoz, hogy helyrehozzam, mert ez megbocsáthatatlan. Nem. Mint a kereszten tettem. Annak pontosan az volt a célja, hogy a megbocsáthatatlan megbocsáthatóan